Jaj, azt én csak imádom, amikor mindenre előtte vagy megértve, most Mondjuk a Márti, hogy nem menő voltam. miért nem ide raktad, és így könnyebb vágni, mint hogy ott munkáltad a be? Mert ott van a gyerek előtt, de tök mindegy, már csak szedjetek akkor. Hol a papírtálca? De tényleg ezt szeretem. Hol a papírtálca? Itt a papírtálca. Adj egy papírtálcát is. Az első az enyém. Mondom. Na jó van, én befejeztem. Csináltok Láttad, kisfianak, ezt egy hol? Meg! Egyszerűen megcsinálni. Elég volt. Szerintem a következő napra nem leszel meghívva. Milyen Balázs, ehető? Ehető nagyon. Kenhető vagy ehető? Nem adok én, Semmit nem adok nekik. Ezek olyan rosszak, én nem adok nekik. Jók vagyunk, Ott van kenyér. Olyan is lefolyálhatom? Tudod mit? Így, anya. Nem, mert Máté szokott. Hát nem is kellene. Mit csináltatok, ez lefejeztem. Anyu, lefolyálom én is, oké, Illemtudás. Finom vagy. Megvan és töröld meg az arcon. Szép fiú vagy. Jaj, de jó vagy. De ne a szemét, lehetőleg. Ott van a nyalási körül. Menjetek el, hadd nézzelek a kicsit, gyere ide! Máté, dőj már hátra! Menj már hátrébb, hát nem lesz fotó. Ide figyelj! Kértek. Szendis. Istenem, Anyu, most azt 2 évesen is ezt csinálták, meg 13 vettem rá. csinálják. Egyébként az egészben az lesz a jó, amikor majd a másnaposok 5-öt forgatják, és ők lesznek a főszereplők. De nagyon jó. Máté. Árminka. Lassítsál! Mert Árminknak Ne névnapja van. hisztizzél! Inkább elkezdted. Türelemmel itt vár. Domi, torta van, gyere! Hát hülyülnek ezek, nem fejlődnek. Mossák egy szajat, jó? Na, vagy csak azért jöttem, hogy színem le így. Jól tetted. Azért jöttél, mert torta van? A torta. Balázs, jó érzés. Hova mész? Már neked is forrad, légy szíves. Nem, még az is nem.